Ne a kérdeztünk? Azért nem van. Nem volt. Na nézzük meg, nézzük. Igen. Itt van Pogi. Van Pogi. Az ilyen Fanny veszteni kell, azt tudod. Nézzél, hát a Pogit akarsz, vagy itt vannak, nézd meg. Azért lehet félni. Van ott a csiga. Van pizzás csiga is. Ott is? Hát akkor ott van egy resztő. Ott egy resztő. És akkor vesszük. Jó. Elég a foci? Jó, de várjál, rá kell tenni a matricát. Mi a foci? Várjál, Sörszös, Spiritú, Buci, 227, gyere? Most csinálom. Jó, csinál. Majd szólok, jó? Oda kell ütni, hogy 227, 227, oké, 7, igen, egy darab. Nyomtat. Piros. Jobban nyomnak. Jó. Tedd rá 20. Tedd rá. Jó. Utána még. Nézzünk egy ilyen bosszút, aztán ez jó. Akkor mit? Micsoda? Azt is akarsz? Jó, hozzá egy vízhez. Azért a pizzás csiga. Na, hát akkor hozzá. Az, oda van írva. Csirkemájjal van töltve. Na. Te mit veszel? Pizzássigát? Jó, akkor vegyél. Jó, akkor csinálj. Jó. Oké, jó, semmi baja nem lesz, tedd le. Na, 213. 213. Egy darab, egy darab. Nyomtam. Jó, na, gyere, megyünk tovább. Ezt is hozzá. Hozzad ezt is, mind a kettő. Kaphatod szállni. Aha. Jó, és inni mit kell? De mi?
Vizet? Olyat nem veszünk, olyat most nem veszünk. Nem, most nem veszünk, majd délután megyek a boltba. Na, menjél szépen. Menjél. Ott van ilyen topcsólyok lenni. De valami normálisat tudja. A sör. Na, vegyél egy ice-t utána. Nem, az nem olyan, az nem gyerekkel. Most mondom, hogy koffeinen, az egy ilyen citromos teát. Ice-teát, jó? Nem, olyat nem viszünk most oda. Na, ez jó lesz. Szia! Menjünk, fizessünk. Vagy a barackos jobb? Jó, minden barack. Jó. Figyelj, fizessünk. Csippantsd le. Maradj. Az ott. Meg itt ezt is. Befejezés, fizetés. Víza. Tedd oda a telefon. Ez a föld. Oké. Mindjárt. Ez. Adja a blokkot. Én ezt hozom, te hozd a cuccokat. Jó. Úgy. Jó, várjál. Így. Nem úgy, egyenesen. Öcsém. Egyenesen, így. Jó, na.